Szia, nevem Richard. Hogyha te itt vagy, akkor bizonyára azt szeretnéd megtudni, hogyan tudnál pénzt keresni online. Jó helyen jársz, én akkor most meg fogom mutatni, mivel foglalkozom. Menjünk akkor a Facebook csoportunkba, ahol lássuk, kik az új regisztráltak, mik az új jövedelmek és milyen újdonságok történtek ebbe a programba. Ahogy láthatod, ebben a csoportban több mint 3600-an vagyunk, és minden nap növekedik ez a csoport. Itt van Mike, akinek volt egy $1000 kifizetése Vertex Pro tréning csomaggal, gratulálunk neki. Itt van Cynthia, aki éppen regisztrált ebbe a programba. Angel Lopeznek itt látható a belső irodája, ahol több mint $29,000 volt kifizetve neki. Gratulálunk, néhány tréning itt van Albert, akinek volt egy $500 jutaléka a Vertex Elite tréning csomaggal. Tehát ezek a kifizetések azonnal történnek, tehát instant kifizetés van. Itt van Nguyen, aki köszöni a vezetőjének, aki nem más, mint Peter Wolfing, a vezetője ennek a programnak, és ezt a lehetőséget, hogy itt meg is mutatom, hogy mennyit keresett. Hát ahogy látod, több mint $42,000 ezzel a programmal, tehát ezek az eredmények. Lássuk, akkor még itt van Ontarian, akinek volt egy $250 jutaléka, egy $100 és egy $25. Gratulálunk. Itt van Kelly, akinek több mint $30,000 van a kontjában ebből a programból, $16,000 szára. Gratulálunk. Itt van akkor a következő Syed, aki éppen csatlakozott az Elevation Training csomaggal, azt jelenti Szálláknak volt egy $25 kifizetése. Gratulálunk. Itt van Scott, akinek volt egy $1000 a Vertex Pro Training csomaggal, és egy $25 az Elevation Training csomaggal. Tehát gratulálunk. Néhány eredmények itt is, és ahogy látható, Peter Wolfing, a vezetője ennek a programnak mondja, hogy valóságos robbanás történt világszerte ebben a programban, tehát itt van López, akinek volt egy $2000 kifizetése. Itt van Claudio, aki éppen csatlakozott az én csoportomban. Üdvözöljük, itt van Neil, aki csatlakozott az Elevation Elite Training csomaggal. Azt jelenti, hogy Michelnek volt egy $100 kifizetése. Többek között itt van egy verseny is, amivel hajó utazást lehet nyerni az első helyen, második helyen egy kurzus van, és a harmadik helyen lehet nyerni egy laptopot. Itt vannak az új tagok, akik éppen csatlakoztak. Ahogy látod, Pezsman, Ed, Kent, Dallas, Nicole és még sokan mások. Üdvözöljük! Oké, ahogy látod, a vezetője ennek a programnak nagyon aktív ebben a csoportban, állandóan itt van, videókat készít, nagyon jó tréningeket készít, mivel oktat. Itt van Tipák, aki csatlakozott a programhoz. Oké, itt van ugyancsak a vezetője a programnak, akinek voltak két díjat is kapott a könyvére, amelyet egyiket Richard Bronsonnal együtt írt, a milliárdos Richard Bronsonnal, és a másikat pedig a híres Brian Tracy
trénerrel írta együtt. Oké, lássunk, itt van ez a Nguyennek, aki köszöni újra Peter Wolfingnak, hogy megadta ezt a lehetőséget, hogy pénzt tudjanak keresni, és itt köszönni, ugye ő Vietnámból van, és itt elmondja, hogy tehát a keresete több mint $55,000 volt, és én egy kicsit beszélgettem is vele, és itt mondja Peter Wolfingnak, hogy én nem beszélek angolul, csak Google Translate segítségével csettelek. Tehát akkor megkérdeztem, hogy akkor te a csapatodat és ezt a programot úgy építetted fel, hogy nem használtad a Google Translate-et, és te válaszolt, hogy igen. Tehát, hogyha te nem tudsz angolul, vagy nem tudsz elég angolul, ez nem egy akadály, semmi probléma, hogy látod, vannak emberek, akik nem tudnak angolul, és mégis van eredményük. Itt van Pejman, aki csatlakozott a Vertex Training csomaggal, azt jelenti, George-nak volt egy $250 azonnal kifizetett jutaléka. Jó, akkor most menjünk a belső irodámba, hogy mutassak több. If you're watching this video, chances are you're looking for a way to generate some extra cash flow from the comfort of your own home. Well, így van, hogyha ha szeretnéd megtudni, hogy hogyan tudnál pénzt keresni online, jó helyen vagy, el kell, hogy mondjam, hogy 3 dologra van szükséged, hogy tudjál pénzt keresni. Tehát ez a 3 dolog, hogy legyen egy terméket, a második dolog, hogy legyen egy szisztémát, használj egy szisztémát, a harmadik dolog, hogy legyél egy közösségbe, ahol mentorátus van, legyen egy mentorod, emberek, akik már elértek eredményeket, és neked is meg tudják mutatni, hogyan tudsz eredményeket elérni, és ennél még több az, hogy ők készségesen segítenek neked, ugye, mert itt egy csapatmunka van. Ahogy látod, itt van a nevem, itt vannak a kifizetések, ezek a csapattársak, itt vannak a linkek, itt vannak a termékek, tehát a termékeket használjuk, és gyakorlatba is ültessük, és így lesznek az eredmények. Itt vannak a marketing eszközeink, és ahogy láttad, a közösség, az pedig az a Facebook group, Facebook csoport, amiben téged is szeretettel meghívunk. Oké, hogyha te többet akarsz tudni erről a programról, akkor a videóm alatt van egy link, és meg is mutatom, hol van ez a link. Tehát itt van a videóm, és a videó alatt van ez a www.richardbert.com, erre kattintsál rá, akkor itt leszel ezen az oldalon, ahol beírod a nevedet, az e-mail címedet, egy telefonszám, és katt erre a sárga gombra, akkor itt leszel ezen az oldalon, gördíts lejjebb, és megnézheted ezt az ingyen videót, ahol megmutassa neked, hogyan működik pontosan ez a program, mik a kifizetések, mik a termékek, utána kattints a következő oldalra, itt látod majd a bónuszokat, milyen bónuszokban vehetsz részt, utána pedig gördíts lejjebb, és itt megnézheted a termékeket, és kattint ide, hogy tudjál regisztrálni, itt nagyon egyszerű a regisztrálat, tehát ahogy látod, itt van az én nevem, ide beírod az e-mail címedet, a nevedet, választod az országot, amiből vagy, esetleg ha Magyarországról van, akkor Magyarország, ide egy telefonszámot, ide kérlek, hogy válasszál egy rövid használati nevet, username, mivel ez lesz a linket, ide válasszál magadnak egy jelszavad, ide van ez a capture kód, ezt egy kódot kell beírni, 3 számot, de nem ezt a 3 számot, hanem ami majd neked a te oldaladon lesz, utána katt ide, hogy tehát egyetértesz a szabályzata és start. És már is kész van a website-ot, tehát ez nagyon hamar, vagy nagyon egyszerű. Persze 2 website-ot fogsz kapni, egy angol nyelvűt és egy spanyol nyelvűt, minden spanyolul és minden angolul lesz. Utána pedig értesítsél, hogy segítselek
hogy tovább lépjél. Akkor most ennyi volt, még egyszer, hogyha te nem beszélsz jól angolul, nem probléma, esetleg, hogyha nincsen technikailag, nincsenek készségeid, nem értesz a számítógéphez, nem értesz a szisztémákhoz, el kell, hogy mondjam, hogy nagyon sok ember van ebben a programban, nagyon személy, nagyon sok regisztrál, akik nem értenek, de mégis van eredményük. Én sem értek, de lát, hogyha én meg tudtam csinálni, akkor te is meg tudod csinálni. Még egyszer, akkor katt a linkemre, a videóm alatt, nézd meg az ingyen videót, utána regisztráljál és üzenjél nekem, hogy segítsek elindulni, és persze, hogy hozzáadjalak a Facebook csoportunkhoz. Akkor ennyi volt, még egyszer köszönöm, hogy megnézted a videót, minden jó kívánok!